Méltó mementót állítani Győri ipartörténeti emlékeinek, ezt tűzte ki célul, ezt tűzte zászlajára a Győri ipartörténeti alapítvány, amely a kamara gondozásában és felügyeletével, illetve támogatásával valósult meg. Az első ipartörténeti emléktáblát már el is helyezték, mégpedig a SZESZ gyáron, erről be is számoltunk a híradóban. Jó estét kívánok, köszöntöm a Győr Plusz Televízió kedves nézőit, ez itt a Konkrét, benne pedig ipartörténeti műemlékekkel foglalkozunk, van belőlük bőven egy Győrben, de hogy mi lehet a sorsuk, kiderül a következő közel 10 perc. Vendégünk a stúdióban Miklóssy Lajos, aki a Győri Ipartörténeti Alapítvány elnöke. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Hát kedves Miklóssy úr, sok minden más mellett többek között ezt az Ipartörténeti Alapítványt is felvállalt a kollégákkal, segítőkkel együtt. Honnan jött az ötlet? Ennyire adta magát az, hogy Győrben ugye 10-20-30-40 évvel ezelőtt annyi meghatározó gyár és üzem működött, hogy ezek nem merüljenek a feledésbe? Tehát elég volt ez a meghatározó és magát adó közeg, vagy kellett hozzá egy jó ötlet is? Honnan jött? Rendszerváltozás után nagyon sok gyár ugye tönkrement vagy átalakult, és nagyon sok olyan ember él Győrben, akik ezekben a gyárakban dolgoztak, mérnökök, munkások, és igény merült fel arra egyszerűen, hogy ne kerüljön feledésbe azoknak a gyáraknak a története, az ott dolgozók, akik sokat tettek Győrért. Melyek azok az üzemek, gyárak, amelyeknek még ma is vannak legalább pici darabjaik, üzemeik, épületek, amivel érdemes lehet foglalkozni, amelyek felkerülhetnek majd erre a dicsőség listára, amelyek táblát is kaphatnak. Egy-kettőt azért említsünk meg. Azt mondtam, hogy a SZESZ gyár volt az első a sorban, mindjárt azt is kiderítjük, hogy miért pont a SZESZ gyár. Szóval melyek azok az üzemek még, amelyekkel érdemes foglalkozni, érdemes törődni, ne talán egy picit rendbehozni, egy kicsit pátyolgatni a sorsát? Talán összességében mondom, hogy ugye nagyon fontos volt a Győr iparában a textilipar. Gyakorlatilag összes textilgyár bezárt, de a gépiparban is jó néhány volt, amelyik nem tudott tovább működni. De említsem még mindjárt a vagongyárt, ami létezik is, de meghatározó volt az elmúlt sok-sok esztendőben, hiszen 1800-as évek végén alakult a vagongyár, és ennek az egész története gyakorlatilag meghatározta a várost. A többi gyár, amelyek még érintettek, például édesipari gyár, a SZESZ gyár, ugye, aminek már itt Győrben csak egy üzeme van, egy kisebb üzeme van, de fontos volt a gyár életébe, és sorolhatnám tovább. Tehát cégépgyár például, amely később a Rábának a tulajdona lett. Ilyen átalakulások voltak az idők során, de ezt mind szeretnénk mi feltérképezni és megőrizni. Ki mindenkit sikerült a jó ügy mellé állítani, hiszen egy ilyen programnak, egy ilyen elképzelésnek a megvalósítása alapból kerül pénzbe, időbe, szervezésbe, etc. A táblát kell gyártani, kiadványokat kell előkészíteni, előállítani. Kik álltak a jó ügy mellé? Tulajdonképpen azt mondhatom, hogy mindenki, aki érintett is, tehát gyárak vezetői, mint látható, ugye majd a SZESZ gyárról beszélünk, a tanárok, oktatók, egyetemi volt vezetők, tehát nagyon sokan vagyunk, akik ezt fontosnak tartjuk ebben a városban, és nagyon örülök neki, hogy szívvel lélekkel csinálják, mindenfajta anyagi juttatás nélkül, és sok-sok ötlettel jönnek, hogy mit kellene még csinálnunk. Néhány héttel ezelőtt egy jó kis esős napon beszámoltunk arra, hogy az első tábla a Győri SZESZ gyár és finomító épületében került kihelyezésre. Miért éppen a SZESZ gyár, és ott milyen összefogásból valósulhatott ez meg? Most is szeretném megköszönni a SZESZ gyár vezetésének, hogy nagyon aktívan álltak mellénk, és örömmel adtak helyet ennek az első táblának. Azért az elsőként a SZESZ gyárra került ez a tábla, mert igazából üzemként, tehát a mai értelemben vett üzemként a SZESZ gyár alakult meg. Ugye Győrben a gabonaipar nagyon jelentős volt a 19. század egészében igazából, és ennek a végkicsengése volt, hogy a feldolgozóipar részeként ugye SZESZ gyár alakult meg konkrétan nagy és üzemszerű gyártásra. Folytatás, vannak-e már tervek? Melyik lenne a következő gyár vagy üzem, ahova kikerülhet a tábla, ami bekerülhet a köztudatba, hogy ipartörténeti emlékhely, és aztán majd beszélünk arról, hogy hogyan lehet ezt esetleg hasznosítani a turizmus területén. Vannak-e már konkrét tervek? Hogyne, azt szeretnénk, hogyha elsősorban azok a táblák kerülnek ki, ahol mögötte már komoly kutatási anyag van, hiszen az a célunk, hogy a nagy közönség számára is megfelelő adatokat tudjunk biztosítani, és a kutatás számára is megfelelő anyag álljon rendelkezésre a mi bázisunkon. Természetesen digitálisan minden, és arra gondoltunk, hogy felfűzzük egy körre az egészet. Tehát most gondolkodunk, hogy melyik irányba induljunk el óramutató járásával, ellentétesen vagy azonosan. Tehát lehet a Rába text, utána az ágyúgyár, és így mennénk sorba, vagy fordítva indulunk, akkor ugye a SZESZ gyártól, ha már a kettes, akkor a vagongyár, ami,
ami ott van a szomszédban, tehát ezen gondolkodunk most, hogy hogy fűzzük fel. Lényeg az, hogy úgy szeretnénk elhelyezni a táblákat mindenhol, hogy mögötte ugye rá lehet menni egy kóddal, egy QR kóddal ezekre a táblákon keresztül egy adatbázisra, ott legyen mögötte az a tudásbázis, amire kíváncsiak esetleg rá tudnak klikkelni. Az adatbázisra mindjárt visszatérünk majd. Én ha csak a saját családomon végig gondolok, olyan 10-20-30, de inkább 30-40 évvel ezelőtt nálunk a családban szinte mindenki dolgozott a vagongyárban. Nekem mind a két nagypapám, a nagyszüleim, az édesanyám, az édesapám, tehát akkor például, és gondolom önöknél sem volt ez másképp, meg mint jó néhány családban, mert hát ugye van az a legendás kép, amikor a kerékpártárolót lefényképezték a vagongyár előtt, hát legalább 10 000 kerékpár egymás mellett. Szóval a vagongyár egy ilyen meghatározó cég volt Győr életében. Akik ott dolgoztak, azok most már inkább idősebbek, talán még sokan azért élnek. Inkább nekik szól ez a kezdeményezés, ők lehetnek a célközönség, egy picit megmelengetni az ő szívüket, vagy az ő leszármazottaiknak, vagy esetleg a turistáknak, akik mondjuk hallottak a rábáról, mert látnak egy rábas tejgert mondjuk valahol kint a földön, és jönnének akár külföldről. Szóval kik lehetnek igazából a célközönség, kiknek szeretnének jót tenni ezzel a fajta kezdeményezéssel? Én úgy gondolom, hogy mindenkinek. Tehát elsődlegesen az a célunk, hogy a jövő nemzedéke megismerje a múltat, hiszen múlt nélkül nincs jövő, és erre szeretnénk építeni, és ha már a turisztika ide bejött, akkor természetesen szeretnénk erre egy kerékpártúrát felfűzni, ahol majd a diákok esetleg tanórán kívül, vagy tanóra keretében végig tudnak kerékpározni, miközben mozognak, a közben tanulnak is, és a múltat megismerik, nagyon fontos, de jól mondja, hogy a volt gyárakban dolgozó idősebb kollégákra is gondolunk, hogy bizony jó odaállni egy ilyen tábla elé, és picit elmerengeni a múlton. Picit itt a műsorát utána olvastam, és hát ha máshol nem is, Németországban biztosan működik már ilyen, hogy ezek az ipartörténeti emlékhelyek, emléktáblák egyfajta, hát nem is tudom, nyugodtan mondani, hogy turisztikai központ, turisztikai célpont is lehetnek. Nem csak Spanyolország északi részére lehet elzarándokolni, el lehet zarándokolni mondjuk a győri gyárakhoz is. Tehát Németország jó példa lehet, szerintem Hollandiában is van hasonló. Így Győrben van arra igény, van arra lehetőség, hogy akár majd, amikor több táblát is felavatnak, meg ezek a QR kódok is segíthetnek ebben, hogy tényleg egy picit ipartörténeti, turisztikai célpont, központ legyen Győr? Igen, hiszen az alapítványnak az eredeti célja az volt, hogy létrehozzunk Győrben egy ipartörténeti múzeumot, hiszen annyi anyag van különböző helyeken, például a különböző nagyobb múzeumokban, tehát közlekedési múzeumban és más nagyobb országos múzeumban is, hogy abból egy győri múzeumot létre lehetne hozni. Ennek óriási az anyagi igénye és a fenntartási igénye is, ezért vajúdik ez már hosszú évek óta, de nekem az a meggyőződésem, hogy ezt meg kell csinálni. Most mi ezzel a kuratóriummal úgy gondoljuk, hogy mindezt csináljuk meg először virtuálisan. A fiatalok ugye a számítógépen keresztül kommunikálnak, tehát csináljuk meg virtuálisan, aztán ha egyszer oda jutunk, hogy erre is úgy Győrnek, illetve a támogatóknak, akkor meg kell csinálni. Én magam is gyűjtöm a cégemnél az ilyenfajta emlékeket. Tulajdonképpen, akinek ilyen gépe vagy ilyen eszköze van, akkor azt én összegyűjtöm, tárolom ingyen nálam az én cégemnél, mert vétek kivinni a mély telepre és eladni. Mi mindennel foglalkozik még ez az alapítvány? Itt látom a névsort, az elnökség névsorát, meghatározó nevek, vállalkozások vezetői vannak benne. Mit tűztek ki még a zászlajukra? Ez is egy nagy falat, amiről most beszéltünk, de gondolom számtalan más dolog van. Például adatokat keresni, háttéranyagot feltölteni, ezeknek utána kutakodni. Szóval mi minden fér még bele az idejükbe? Amikor mi elkezdtünk ebben a témában dolgozni, akkor elmentünk a levéltárakba, illetve a múzeumba is, és megállapítottuk, hogy nagyon sok anyag van ezekben az intézményekben. És szerintünk az a dolgunk elsősorban, hogy ezeket egy olyan helyre hozzuk össze, hogy egyszerű legyen kutatni, tehát valószínűleg elektronikusan össze tudjuk kötni ezeket az adatbázisokat. A másik cél pedig, hogy amit meg lehet még menteni, tehát ami családoknál ott van, fotó, bármilyen emlék, azt kérjük, hogy nekünk juttassák el megőrzésre, vagy tudjunk róla, hogy egyáltalán hol vannak, mert bízunk nagyon abban, hogy egyszer ezek bemutathatók. Ha máshol nem, akkor időszaki kiállításon bemutathatók. És nagyon fontos ennek Győrnek, hogy tényleg a múltján keresztül
lássuk, hogy hogyan jutottunk ide, és merre juthatunk, hiszen nem gondoltunk abban még bele, vagy kevesen gondoltak bele, hogy ma már vannak olyan cégek, amelyek 30-35 éve magáncégként nagyon szép eredményt értek el, és a 35 év is már azért megőrzendő. Kicsit megelőzte az utolsó kérdésemet, lesz-e lehet-e mondjuk kötet vagy kiállítás azokból a tárgyakból, eszközökből, amelyeket akár nézők, olvasók küldenek be, akár ezekben a gyárakban még megtalálhatók, és érdemes őket megmenti, van-e ilyen elképzelés? A Győr-Moson-Sopron-Bjelei Kereskedelmi és Iparkamara fontosnak tartja ezt a kérdést, és bízok abban, hogy vagy a kamara épületében, vagy egy olyan épületben, ahol erre alkalmas felületet találunk, egy ilyen időszakos kiállítás megfelelő dátumhoz kötve meg tudunk csinálni. Mi ezen vagyunk, és ezért dolgozunk. Mi meg szívesen beszámolunk majd róla, hogyha megvalósul. Miklós Lajosnak köszönöm szépen, hogy itt volt velünk. Én is köszönöm. Kedves nézőink, ez volt már a Konkrét a hét első konkrétja, szerdán már Kárpát Zsolt számít a figyelmükre. Akkor is érdekes témánk lesz, a hétvégén nyílt nap lesz a győri rakéta ezrednél. Egy picit próbálunk kedvet csinálni, már amennyiben kell ehhez a programhoz, szombaton lesz tehát a rendezvény, szerdán pedig a műsor. Tartsanak velünk tehát szerdán, és én köszönöm a figyelmet, a viszontlátásra. A műsorvezető ruházatát a Carlo Benetti és a világmárkákat is forgalmazó Griff Collection üzlethálózat biztosította.